egy T-72 M1 típusú harckocsi. Hát, hogy mikor készült, azt nem fogom tudni megmondani, erre nem tudok választ adni. De nyilván nem a 2000-es évek elején. Amit tudni kell róla, ez egy 41 tonnás harckocsi, alapvetően ez van a Magyar Honvédségben rendszeresítve, van egy 125 mm-es lövege, van egy 7,62 mm-es PKT párhuzamosított géppuskája, a légvédelmi céloknak elsősorban a leküzdésére, de ugyanúgy a szárazföldi könnyen páncélozott, illetve élőerőt lehet vele szintén pusztítani, illetve megsemmisíteni. Az önvédelmi rendszeréhez tartozik egy kötgránátvető berendezés, kezelőszemélyzet az 3 fő, itt ahol én foglalok helyet, itt található a parancsnok, ott az ön helyén, ahol ön ül, ott található az irányzónak a munkahelye, illetve előttünk a harckocsi alváz, közepén pedig a harckocsi vezető foglal helyet. A forgó lőszertároló, aminek a tetejében most ülünk. A forgó lőszertárolóba lehet bemálházni a harckocsinak a rendszeresített gránátjait elsősorban, de ezen kívül, ha elnézünk oda hátulra, elnézünk itt oldalra, oda még plusz gránát mennyiséget lehet bemálházni. Lábhoz például ide oldalra, önnek a bal vállához, ide a töltőoszlopnak a két oldalára, oda a túloldalra, ide hátulra, itt előttem a üzemanyagtartályból kialakított lőszertárolóba, úgyhogy ez mind-mind alkalmas arra, hogy oda lőszert málházzunk be. Kimondott éles helyzetben, ha a fegyveres alkalmazását vesszük, ez az eszköz olyanban még itt jelen körülmények között nem volt, viszont amit tudni kell róla, hogy a 2013 márciusában Magyarországon sajnos tapasztalta mindenki ezt a hóhelyzetet. Annak keretében az zászlóinak a harckocsiai részt vettek a mentési munkálatokban, és igazából az M1-es autópálya térségében, illetve Komárom-Esztergom megye, Győr-Sopron megyében hajtottak végre különböző mentési, vontatási feladatokat, amit eredményesen végrehajtott az zászlóalj. Egy 780 lóerős motor az erőforrása. Azt kell róla tudni, ami az érdekessége, hogy elsősorban gázolajjal, benzinnel, illetve kerozinnal üzemeltethető, tehát igazából mindhárom üzemanyagforrás megfelelő hozzá. Hát olyan 450-500 km nyilván útviszonyoknak a függvényébe, 1200 liter egyébként a üzemanyag mennyiség, amivel feltölthető. Tehát 1200 litert megeszik 500 kilométeren? Hát nagyjából durván sac per kb. Igen.